Üzenem az otthoni hegyeknek. A csillagok járása változó, és törvényei vannak a szeleknek, esőnek, hónak, fellegeknek, és nincsen ború örökké való. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem a földnek, csak teremjen. Ha sársarág öle a vetést, ha bakon túrja fel a gyökeret, a világ fölött örködik a rend, s nem vész magja nemes gabonának, de hívesen lesz egykor a csalánnak. Az idő lemarja a gyomokat. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Üzenem az erdőnek, ne féljen, ha csattog is a baltások hada, mert erősebb a baltánál a fa, s a vérzőcsomból virradó tavaszra új erdő sarja győzedelmesen, s még mindig lesznek fák, mikor a rozsda a gyilkos vasat rég fölfalta már. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, ha egyenlővé teszik is a földdel, nemzedékek ősváltásai, jönnek majd újra boldog építők, és kiássák a fundamentumot, s az erkölcs hófehér kövére emelnek falat, tetőt, templomot. Jön ezzel új kőműves kelemen, ki nem hamuval és nem embervérrel köti meg a békesség falát, de szentelt vízzel és búzakenyérrel, s épít régi kőből új hazát. Üzenem a háznak, mely fölnevelt, a fundamentum Istentől való, és Istentől való az akarat, mely újra építi a falakat. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. És üzenem volt barátaimnak, kik megtagadják ma a nevemet. Ha fordul egyet újra a kerék, én akkor is barátjuk leszek. És nem lesz bosszú, gyűlölet, harag. Kezet nyújtunk egymásnak, és megyünk. És leszünk. Egy szél, egy akarat. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. És üzenem mindenkinek, testvérnek, rokonnak, idegennek, gonosznak, jónak, hűségesek és alávalónak, vigyázzatok és imádkozzatok, valahol fönn a magas ég alatt mozdulnak már lassan a csillagok. A víz szalad, a kő marad, a kő marad. Maradnak az igazak és a jók, a tiszták és a békességesek, erdők, hegyek, tanok, emberek. Jól gondolja meg ki, mint cselekszik, mert miként hirdeti a Biblia, megméretik az embernek fia, ki mint vetett, azon képen arad, mert elfut a víz, és csak a kő marad, de a kő marad.